Na hát, üdvözlök minden egyes nézőt, én Balázs vagyok, és ebben a videóban folytatni fogom a Five Nights at Freddy's... Milyen Five Nights at Freddy's-t? One Night at Freddy's-t. Tegnap meghaltam 5 éjszakánál. Nem voltam a büszke, egy éjszakás az a játék, ezért elég könnyűnek kéne lennie, de hát sajnos nem volt az. Úgyhogy folytassuk ezt a játékot, és próbáljuk kivinni. Igen. Halló. Szia! Nem nagyon akarom ezt a játékot kivinni csalással, mert hát eléggé könnyűnek néz ki, de higgyétek el, nem az. És már tudom ki mit csinál, bár őt kell nézni. És akkor tudom, hogy Flamtinak, mikor lecsukom az ajtót, egyből elmegy. És ugyebár a bohócnak nem szabad nézni a kamerát. És ez itt Foxy, aki ül a WC-n. Ja. Ennyi a gameplay. Szó szerint. Senki? Oké. És tényleg, senki. Hát oké. Nagyon jó ennek kis zenéje. Majd addig fogom hallgatni ezt a zenét, míg le nem jár az áramom. Nagyon jó. Olyan kis nyugtatós. Ilyen helyen. Eléggé nyugtató az a zene. Jó, még nem mentél el. Ez milyen AI szint? Egyesen van? Jó, visszamentek. Őt kell nézni. Ilyenkor egy kicsit bepánikolok, hogy ki hol van. Mert ugyebár ez a bohóc, ez a T betűs úriember, hát az ugyebár nem tudom, hogy mikor kéne neki felnyitni az ajtót. Igen. Egy éjszaka, és már a negyedét levittem az áramnak. Itt nem nagy áram van, hanem oltó áram. Igen, ezt tudom jól. Jó, ő is elment. Nagyon lement az a mutató. Tényleg. De tényleg elfelejtettem beszélgetni. Nem tudom miért. Lehet azért már megfáztam. És a torkom elfáradt. Tudom milyen köze van ahhoz. Akkor most nézem, elfogyott a WC papírod. Mindjárt elmegyek én a Lidlbe, hogy vásároljak. Nem is jó, ott van a WC papír. Ki tudja, nincs. Ja, de van. Van WC papír. Jó.
Na vajon elment az? Hát... Elment. Hozzá. 3 ilyen és a fele le van járva az áramunknak. Az még elég lesz. Még elég lesz. Ha én azt mondom, hogy elég lesz, akkor elég lesz. Ugye? Attól függ, hogy mennyire jönnek ránk. Csúfon! Nem tudtam, hogy annyira hamar. Ezt megint csak ki kell vágnom, mert hát nem nagyon tetszene a YouTube-nak, hogy itten nem szép dolog van a serpenyőn. Igen. Nem baj. I'm a cactus. I'm a cactus. I'm a cactus. Úgy megnézek egy olyat, hogy miután hívlamti. Nem hívlamti. Hello. Hello, hello, hello. Már megint fel. Nem hívlamti. Aha. Jó, akkor megnézem, hogy meddig élek túl. Így. Várunk. Húha, már annyi lement. Honk. Bark. I'm a cactus. Oké. Hát azért eléggé gyorsan lemegy. Már a negyedét, vagy nem biztos, hogy a negyedét, de leszívtuk az áramnak a valamennyi idejét, negyedét most már. Egy éjszak is leszívtuk a negyedét. Hát ha mondjuk Bark. úgy számoljuk, hogy hűha, most se tegyém, és mindjárt a felét leszívjuk az áramnak. Ja. Amúgy egyél még nem, nyugodtan nem nézheted ezért ezt. Hát, még mindig egy ilyen van, és kb. Már a fele le van járva. Hát még nem a fele, de... Na most a fele. Úgy néz ki, mint egy duracelelem. Így, fekete-fehéren. Hogy itt így túl lehet élni? Ugye ezt csinálod? Mert ugyebár a FNAF 1-ben úgy túl lehet élni. Ott van egy olyan pák, hogy ezt csinálod, akkor túléled. Ezt akkor jöttem rá, amikor már kivittem a Night-öt csalással. És hát nem voltam büszke arra, hogy én nem jöttem rá hamarabb. 2 éjjel még nem lehet nézni téged? Mi van? I'm a cactus. De gondolom, mikor kikapcsolom a kaktuszt, akkor gondolom nincsen ott a kaktusz. Kettő ilyen van, és még nem mentél el? Hát oké. Jó sokáig vár, hogy a WC papírját megkapja.
Szóval 2 vagy 3 éjjel még túl lehet élni. Aha. És itt megpróbálom azt a bugot, hogy mikor elmegy az áram, akkor ezt csinálom. Mert kíváncsi vagyok rá, hogy itt megvan-e az a bug. És egyébként a FNAF 1-ben, hogy nem jött rá Scott, hogy hát ha ezt csinálja az egyik ember, aki éppen játszik vele, az túléli az éjszakát, úgyhogy nincsen áramja. 3 éjjel még túl lehet élni, úgyhogy mi ennyire sok áramot adnak nekünk. Hát azért nem olyan sok áramot adnak nekünk. Ha úgy nézzük, hogy... De jó, hogy most jött az. Ha itt túl lehet élni, én kiégek. Megjöttem. Hűha. Beta teszt. Itt tesztelték 1, 2, 3, 4 ember, és úgy tűnik itt rájöttek, hogyha ezt csinálod, akkor meghalsz. És akkor milyen a nehezebb mód? Megnézzem, hogy milyen kikapcsolom a kaktuszt. És igen, úgy megpróbálom kivinni, de úgyhogy kikapcsolom a kaktuszt. Ja. Úgyhogy... Jézusom. Na. Meg én túlhatélmi. Remélem nem... Elvették a kaktuszom. Nem már. Szóval rájöttünk arra, hogy 2 éjjel még nyugodtan nem is nézheted ezt. Paper. Itt amúgy mi van? Nem tudom, de elolvastam itten. Tudom, 2 szem van, ez lenne az. Úgy tűnik. Szia! Végül is. Jó, ennyi idő kell neki, hogy elmenjen. Nem számoltam hány másodperc, nem is fogom. Jaj, téged. Kivették a kaktuszt. Nem baj. Nem baj. Kaktusz nélkül is ki tudom játszani a játékot. És egyébként bocsi srácok, ha hallottok 1-2 furcsa hangot a háttérben, az azért van, mert ki van nyitva az ablak. Szóval, ilyen hamar el is mentél? Köszönöm. Őt egyáltalán nem tudom, hogy meddig kell tartani. Meddig kell csukva tartani az ajtót.
Tényleg elfelejtettem beszélni? Nem baj. Újra elolvasom a Ruminit. És akkor tudok beszélni. Szia! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 másodperc neki elég. Oké. Most végül is elég volt neki. Ez a 8 másodperc. De úgy ide, hogy kerültünk? Hogy kerültünk ide? Azt nem értem. Hogy kerültünk ide? 1, 2, 3, 4, 5. Annak a téglalapfejű embernek elég 8. És Flamtinak 5 elég. Rendben. Megjegyzem. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Most sem volt elég neki 8. Mi baj? Úgy tűnik neki 10 az elég. 10 másodperc. Oké. Amúgy mikor akarsz támadni? Három ilyen, és az áramunknak a fele, az megvan. Úgyhogy elméletileg most ki tudnám vinni a játékot, meg nem halok. De jó, hogy nem a nullás fázisodra jöttél. Nem baj. Ez itt most 3 ilyennél, ez nagyon jó, hogy nincs itt senki az ajtónál. Azon a hódon kívül. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Most 7 másodpercet adok, mert nem akarok meghalni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Jó. Oké. Megjött a bohóc. Szerintem mikor 5 ilyen lesz, akkor lecsukom. A jobb oldali autót, az ki volt? Az ki volt? Ezt eddig még soha nem láttam. Szóval, elmondom. Akkor 5 ilyenre változóra, akkor én lecsukom a jobb oldali autót, mert nem vagyok hajlandó nézni ezt a hódot, miközben itt van ez a bohóc. Jó, ilyenkor mi nézem, és
Kélek, elmentél? Nem mentem. Jó, innentől csak ezt az ajtót nézem. És imádkozunk a Jóistennek, hogy... Jó. Jaj. Nem látom, hogy elmentem. Jó. 5 ilyen? Jó. Elcsukom. Húha, félek, hogy nem viszem ki, de ha kiviszem, akkor örülök. Kérlek, legyen meg a 6 ilyen. De nem vagyok hajlandó újra játszani eztet. Mert nagyon nehéz. Légy szíves, legyen 6 ilyen. Kérlek szépen, játék. Jó. Ez ennyi volt. Ez az! Direkt home. Starting. Flumpty Bumpty. Boy Blam. Birthday Boy Blam. Beaver. De menő. Redman. Ő volt az. A boat. Kivittük. Golden Flumpty. Ski. Ja, aki tegnap ezért. És fel van oldva a nehezebb mód. Hát holnap szerintem eldöntöm, hogy játszok-e vagy nem. Ha nem, akkor átmenjünk a FNAF 2-höz, de ha igen, akkor még ez egy pár rész. De oké. Gondolkozom, hogy holnap kivigyem a nehezebb módot, vagy nem. De ezen kívül köszönöm szépen, hogy végignéztétek ezt a videót. Sziasztok!